átadni. A Topolcsanka a női kosárlabda klub felnőtt csapatának másodjára is sikerült legyőznie az újvidéki Vojvodina NISZ MT csapatát, a részletekről pedig a klub sportmenedzserét, Harkai Hunort kérdezzük. Mit kell tudnunk erről a mérkőzésről, miért is volt ez olyan fontos? Üdvözlöm a nézőket! Számunkra ez egy nagyon fontos mérkőzés volt, mégpedig azért, mert a táblázaton most már látszik, hogy 4 csapat fog versengeni a másodiktól az ötödik helyért. Ez a 4 csapatba beletartozunk mi is, tehát számunkra most már minden mérkőzés fontos, főleg a vendégmérkőzések, hát ha még vendéggyőzelemmel tudunk hazatérni. Újvidéken játszottunk a 11. fordulóban, a második szerb női liga keretében az újvidéki Vojvodina NISZ Gas MT csapata ellen. Nem igazán tudtuk felvenni a ritmust az elején, ugyanis a játékvezetők szó szerint mindent fújtak, főleg ellenünk, mivel 3 perc leforgás alatt már 8 személy hibánk volt, még az ellenfélnek csupán 1. Azonban a pontatlanságunk és a hibáink ellenére bizonyítottuk azt, hogy nagyon harcias csapat vagyunk, tehát a lányok nem adták fel, és az utolsó másodpercig hajtottunk, harcoltunk a mérkőzésen. A mérkőzés különben szinte az utolsó másodpercekben dőlt el, tehát szoros volt egészen a mérkőzés végéig, és mivel kipontozódott a mérkőzés vége előtt 2 kulcsjátékosunk, kulcsfontosságú játékosunk, Rajak Diana, valamint Gyurovics Jovana, ezért a fiatal játékosainknak kellett megnyernük a mérkőzést, akik igen jó helyt álltak, őket pedig a tapasztalatukkal segítették a pályán Ivana Smilnic és Popic Vanya, és így végül sikerült nyernünk 56-52 arányban. Ezzel a győzelemmel jelenleg a 4. helyet osszuk a Kovin csapatával, és hát a 3. helyezett Vershez csapata csupán 1 ponttal előz még minket. A Sziváci csapat van még előttünk, azonban ők már egy mérkőzésre többet játszottak, tehát sok van még a bajnokság végéig, és hát most már igen nagy motivációt kaptunk. Fontos mérkőzés volt ez, hogy tudunk nyerni vendégként, főleg Újvidéken, ami számunkra igen kellemetlen a Spence-nek a pálya, ugyanis ez egy hatalmas sportcsarnok, és hát mi igazából nem vagyunk annyira hozzászokva, hogy nagyon nagy tér van az alapvonal mögött, illetve a nézőtér előtt, tehát mi igazából azokat a termekhez vagyunk hozzászokva, ahol magyarán mondva a fal igen közel van az oldalvonalhoz és alapvonalhoz, és azok a játékosok, akik nem edzenek ilyen nagyméretű pályákon, ilyen tágas sportcsarnokokba, azok igen nehezen adaptálódnak fel egy mérkőzés erejéig. A következő fordulóban pedig, a 12-ben hazai pályán fogjuk fogadni a Nagykindai Gimnázia csapatát, mégpedig vasárnap 7 órakor a Csáky Lajos általános iskola sportcsarnokában. Számunkra megint ez nagyon fontos mérkőzés, szeretnénk megnyerni. A bajnokság első felében Kikindán sikerült ellenük nyernünk 71-63 arányban. Komolyan fogunk rájuk felkészülni, mivel valószínűleg kemény mérkőzés vár ránk, ugyanis több jó individuális játékosuk van, és hát távolról, távoli dobásokkal igen veszélyesek.